Sziasztok, itt egy Jessie, vagyis hát Regi, de én Jessie vagyok. Szóval, azt szerettem mondani, hogy megmutatom ebben a videóban, hogy a húsvéti rész második része hogy fog elkészülni. Szóval, ez a húsvéti rész úgy készül, hogy mindjárt mutatom. Várjatok egy kicsit. Így. Kell egy lap, amit kinyomtattunk. Szóval amennyire tudjátok, akkor a méretre kell kinyomtatni. De ezt még nem tudom, most majd kitalálom, hogy fogom felragasztani. Tudom, hogy majd be kell állítanom a kamerát, hogy úgy látszódjon nagyjából. Mindjárt megpróbálom beállítani így nagyjából. Így kéne lennie, csak az a baj, hogy mindig úgy dől el, hogy csak ez látszik. Szóval ezt úgy szerettem mondani, csak most hát máshogy áll, mert itt felül, meg itt le van görbülve, azért elnikolódik ennyire Szóval az a kép azért elnikolódik ennyire. Akkor majd papírból vágok ki tojásokat, ezt fogom csinálni, az még nem készült el, de papírból vágok ki tojásokat, és kellékeket, amik kell, szerintem most csak tojás kell, meg talán húsvéti kosár, ezt úgy, hogy bele lehet ragni tojásokat, úgy könnyű lesz megcsinálni, csak a hátuljában ilyen zsebecskét kell ragasztani a hátuljára ennek a kosárnak, ennyire egyszerű lesz, és szóval ezt majd oda ragasztom bluetekkel, vagy valami ilyesmivel. Tudom, hogy ott a szélén ott látszik, de hogyha úgy állítanám be, hogy ilyen közel, így, hát akkor meg a LPS-ek nem annyira látszanának, hogy mit csinálunk, de talán inkább így lehet. Így szebb. Úgyhogy nem tudom, hogy most ki fog-e látszani, vagy sem, de szerintem amúgy ez így is jó. Mert amúgy itt, bocsánat, mondom, hogy még nincs semmire se felragasztva. Mondom, hogy idáig lehet így eljönni, és idáig, hogy a kamerába látszódjunk. Persze amúgy ez úgy van nekem, hogy amúgy én kb. Így idáig tudnék jönni, hogy teljesen a kameráig, de csak eddig látszok benne, úgyhogy így lesz megcsinálva. Vagyis úgy ennek a résznek, amit ti láttok, annak így a másik fele még hátra van a kameránál. Úgyhogy lehet, hogy ezt így fogom megcsinálni, de lehet, hogy itt az APS-ek túl közel lesznek, de mondjuk heten keresünk tojásat, heten így nem hiszem, hogy annyira elférünk, de nem baj. Akkor majd csinálok olyat, hogy 2 ilyet nyomtatok, vagyis még egyet, és talán úgy jó lesz, vagy nem tudom, vagy valami ilyesmit még nyomtatok. Ennyi. Vagyis annyi, hogy megbírjátok csinálni, persze nem hiszem, hogy nem úgy, hogy nem venném azt, hogy kopiztok, nem kopiznátok le. Szóval úgy tudjátok megcsinálni, hogy nyomtattok például, hogyha így az enyémhez hasonló szeretnétek, nyomtattok egy valamilyen kertről, ha ott a Google-be találtok valami kertről, írjátok be kert képek. Ennyi, ezt kell beírni például, hogy valami zöld kert, vagy szép kertek, vagy ilyesmi, és akkor arról valakinek a kertjéről így, amit feldob és a Google, ott kinyomtatjátok, persze ezt laptopon csináltam, szóval kinyomtatjátok, és ennyi. Aztán meg felrakjátok ide, valahova, a hátteretekre, ahol háttérnek számít, és rajzoltok tojásokat, vagy nyomtattok, és kivágtok, és akkor elrejtitek, például itt most csinálni fogok füvet, vagy valami ilyesmit, és akkor így elrejtem, és amúgy ennyit akartam most mondani, meg csinálok kosárt, és végül is így már kész is. Már csak az LPS-ek hiányzanak, egy nyuszi, valami húsvéti nyuszi, például nekem van egy ilyen kicsi húsvéti nyuszim, vagyis hát kicsi nyuszim, ami
hát Kinder tojásból van talán, vagy valahonnan, hát azt felhasználom húsvéti nyuszinak, hasonlít egy LPS-re, úgyhogy ennyi. Azt hiszem Kinder tojásból volt az a nyuszi, vagy valami ilyesmiből, nem tudom már. És ennyit kell, és akkor majd itt ennyi. Sziasztok! Majd a következő videóban találkozunk. És remélem tetszeni fog nektek a húsvét második része. Úgyhogy hát az első részét is így fogom megcsinálni, de vagy így csinálom kb. Majdnem, úgyhogy csak a második részéről akartam beszélni most leginkább. Úgyhogy sziasztok! Jaj! Bocsássatok meg, csak ez mindig felborul az hátam mögött itt a háttér. Mondom, hogy nincs oda ragasztva, csak megmutattam. Most nem volt a hátam mögött semmi ragacs, amivel felragaszthattam, csak mondom, idehoztam, az kész. Sziasztok!